Spiritualitás és művészet. Az Zuglói Pagoda Galéria legújabb kiállításán jártunk. Április 29-én Vince Gabriella művészettörténész nyitotta meg Szabó Krisztina, azaz Krisztel festőművész Spirit című kiállítását a Pagoda Galériában. Igazából már kiskorom óta festegetek, meg rajzolgatok. Egy kicsit elkanyarodott az életem az üzleti élet felé, és egyszer meglátta egy befektető a képeimet, akivel üzleti viszonyban voltam, és ezért annyira azt mondta, hogy ezt annyira magával ragadja a kép, hogy szerinte nekem érdemes lenne ezzel komolyabban foglalkoznom, és tulajdonképpen ő adta az inspirációt arra, hogy én komolyabban elkezdjek foglalkozni, és hirtelen így nagyon termékeny lettem ilyen festmények területén, és hirtelen megcsináltam az első kiállítási képeimet, és a legelső kiállításom az így a Millenáris Parkban volt, és utána a Károlyi Csekonics rezidencián, és most ugye a Suzuki Pagoda adott erre lehetőséget, hogy kiállítsam a képeimet, és Spirit azért lett ennek a kiállításnak a címe, mert tulajdonképpen valahol mindegyik egy ilyen kisebb spirituális tartalma van. Más irányból, de tulajdonképpen mindegyiknek ilyen lelki síkon van mondani valója. Nagyon impulzív ember vagyok alapjáratból is, és nagyon ilyen vibráló a személyiségem, és szerintem valahol ez jön át a képeken is, mert amikor festek, akkor tulajdonképpen annyira szívből és lélekből teszem azt, hogy minthogyha beletenném egy részemet minden képbe. Tehát így tulajdonképpen ez is a célom végül is a festészete, hogy egy kicsit adni magamból a világnak, egy kis üzenetet talán a hétköznapokban, talán olyan dolgokat megvilágítani, amire annyira nem vagyunk figyelmesek egyébként, és hát ahogy átjön a képekből, azért itt látható egy-két olyan kép is, amit inkább ilyen meditációs időszakomban festettem, vagy nem feltétlenül akkor, amikor minden jól ment, vagy minden klappolt az életemben. Hát ezek is átjönnek valahol a képekben. Milyen technikával fest? Egyáltalán hogyan kell elképzelni azt, amikor ön leül alkotni? Hát igazából ez, amikor én leülök alkotni, az úgy történik, hogy kapom az inspirációt, és egyszerűen nem is tudok más csinálni, csak hirtelen akkor a vászon, a festék, és addig nem is megyek el, meg addig nem csinálok mást, ameddig az a festmény meg nem születik. Addig se éjjelem, se nappalom, tehát addig annak a festménynek ott születnie kell. Vannak festmények persze, amit hónapokig festettem, például az a kép is. Ez azért történt, mert mindig éreztem valamit, amiben még több életet lehet bele lehelni, vagy a színeket még intenzívebbé lehet tenni, és addig csinálok egyet képet, aminek ilyen nagyon nagy életet akarok adni, ameddig az tényleg nem fog élni. A jövőre nézve igazából csináltam egy weboldalt, és azon keresztül szeretném értékesíteni a képeimet, illetve jövőben lehetőséget szeretnék adni, hogyha ez egy működő történet lesz más fiatal tehetségeknek is, művészeknek is, mondjuk esetleg az oldalamon keresztül, és aukció formájában licitál fiatal művészek képeit is így el lehet árverezni, illetve ezzel egyfajta támogatást adni nekik, mert ugye így a jövőben minél többen tudnak kifejezésre jutni némi támogatással, annál szebb és színesebb lesz a világ.